Néhány gondolat a glutationról. Ugye szerencsére ez az anyag egyre többször kerül a figyelem középpontjába, és nagyon sokan tudják már, hogy a szervezetünk legerősebb antioxidánsáról van szó, és napjainkban, amikor különösen aktuális, hogy az immunrendszerünk minél jobb állapotban legyen, akkor érdemes megemlíteni, hogy a glutatión rendszer állapotára és a glutatión megfelelő koncentráció a szervezetünkben igen nagy szükségünk van. Nagyon fontos, szervesen kapcsolódik ez az egészhez, hogy a különböző stresszfaktorok, azok megtépázzák a glutatión rendszerünket, illetve a glutatión koncentrációját is csökkentik, és azt gondolom, hogy gyakorlatilag szinte első számú faktor az, hogy a nyugati táplálkozás következményeképpen ugye nagyon sok cukrot és szénhidrátot fogyasztunk, aminek következtében folyamatos inzulinválasz van a szervezetünk részéről. Na, ez például egy olyan faktor, ami a glutatin szintet lecsökkenti. De az, hogy például nem alszunk eleget, az szintén csökkenti. Vagy hogy teljesen népbetegségnek számít a különböző bélrendszeri problémáknak a jelenléte az emberekben sajnos. De a hormonális egyensúlytalanság is gyakorlatilag sajnos elég hétköznapinak tekinthető. Ezek mind-mind negatív hatással vannak a glutationra. Nagyon-nagyon fontos, mert hogy sajnos az autoimmunbetegségek is népbetegségnek számítanak, hogyha valakinél a glutatión rendszer rendben van, ott gyakorlatilag nem alakulnak ki autoimmun problémák, tehát az közel nulla, és majd hamarosan fogjuk látni, hogy ez az oxidált, redukált körfolyamat, ez hogy működik, illetve, hogyha valakinél jól működik a glutatión rendszer, ott a bélrendszeri gyulladások megelőzése és helyreállítása is sokkal nagyobb hatékonysággal valósulhat meg. Ugye a sejten belül a mitokondriumok felelnek a sejtenergia termeléséért, és hogy ennek a fő antioxidánsa, a mitokondriumok fő antioxidánsa a glutation, ami úgy működik, hogy amikor természetszerűleg jelen vannak különböző szabadgyökök, ezek ugye instabil molekula részek, ezeket gyakorlatilag ezeknek elektront ad, ezáltal stabilizálja őket, ő pedig instabil állapotba kerül. És a mechanizmus, ami a szervezetünk számára nagyon fontos, az úgy néz ki, hogy az aktív glutation, ez a redukált formájú, és ezt a peroxidáz enzim aktiválja, ekkor adja át az elektront, majd utána oxidált forma lesz belőle, amit regenerál gyakorlatilag, ez a glutation reduktáz enzim. Tehát ez az egyszerű körfolyamat az, ami nagyon-nagyon fontos és nagy prioritású a szervezetünkben. Hogyha a pótlást nézzük, akkor az a gyakorlati tapasztalat, hogy a kapszulákban adagolt, kvázi kapszulákban beszedett tiszta glutation, az nem működik. Ezt úgy lehetne talán javítani egy kicsit, hogy gyomorsav ellenálló kapszulákba teszik a glutationt, viszont a gyomorsav ellenálló kapszuláknak egy sajátossága, hogy nagyon gyorsan öregednek, olyan repedések vannak rajtuk, amelyek nem láthatóak, ennek következményeképpen pedig megint nem a bélben fog gyakorlatilag felhasadni a kapszula, hanem már a gyomorban. Tehát én ezt nem tartom jó megoldásnak. Ami viszont mindig jó megoldás glutation pótlásra, az a különböző kúpok, a folyadékoknak a használata, és teljesen mindegy, hogy valaki nyelv alá nyomja, vagy a szájába spricceli, vagy intravénásan kapja meg a glutationt, mind-mind jól fog működni. Ideértve ugyancsak a különböző, már vannak glutation tapaszok, különböző krémek, transzdermálisan, ugye az emésztő rendszert, a gyomrot meg kell valahogy kerülni. A liposzómás készítményekről már készült korábban egy videó, nekem az a véleményem, hogy ezek gyenge hatásfokkal működnek, akkor, amikor vízoldékony hatóanyagokat kell bejuttatni, és jelen esetben is ez a helyzet, a glutation vízoldékony. Körülbelül 10% hatásfokjavulás lehet elérni, viszont ideértve azt, hogy ezeknek a termékeknek az ára az jelentősen, tehát nagyságrendekkel több, mint a sima, ezért én ezt nem tartom gazdaságosnak. Nagyon jó módszer az is, hogyha a szervezeten belüli glutation újrahasznosítást, tehát ezt a körfolyamatot támogatja valaki, ehhez, vagy a glutation termelődést, ehhez N-acetilcisztein lehet nagyon jó, az alfa-liponsav, illetve a szelén. Persze vannak még egyéb gyógynövények is. Összegezve ennek a mini videónak a lényegét, én azt gondolom, hogy az immunrendszerünk minél jobb állapota az kiemelt prioritással kell, hogy számítson napjainkban, és ez mind a glutation rendszert, mind pedig a glutation szintet a szervezetünkben érdemes növelni. De nagyon fontos, hogy csak a megfelelő termékekkel, amelyeknek a gyakorlatban is, amelyekről a gyakorlatban is olyan tapasztalatok vannak, ugye az elmélet nem számít, amiről viszont jó gyakorlati tapasztalatok vannak, én azokat tudom jó szívvel ajánlani. Köszönöm szépen!